Sziasztok, Budaházi Anina vagyok, ez pedig itt az Ügyes Körmös. A mai videóban megmutatom nektek, hogy hogyan erősítek meg én egy természetes körömlemezt rubberbézek segítségével. Tartsatok velem! Először is szeretném nektek bemutatni a kelléklistát, hogy mivel fogok a mai videóban dolgozni. Ugye, mint már említettem, ma egy erősített géllakkozást fogunk készíteni, amihez Color Rubber Base-t fogok használni, mégpedig egy gyönyörű fehér csillámos árnyalatot választottam ma. Ennek a videónak a célja, hogy megmutassam, hogyan lehet ezekkel a sűrű anyagokkal szép egységes felületet kialakítani, amit utána könnyű lesz géllakkozni, ne legyen hepehupás, hullámos, valamint a sáncoknál is szépen legyen eldolgozva. Szükségünk lesz a köröm elkészítéséhez egy prepre. Ez lehet spray vagy ecsetes formában, én most a Perfect Prepet fogom használni. Ezt követően szükségünk lesz egy savmentes primerre, ehhez pedig a Perfect Nails Perfect Bond Primerét fogom most használni. Szükségünk lesz egy Bond Gel vitaminra, szintén a Perfect Nails-től, és szükségünk lesz ugye magára az erősítő alapanyagra, amik lehetnek akár rubberbézek, akár fiberek, vagy elasztikgélek is. Szükségünk lesz valamilyen színre, hogyha nem színezett verziót választottunk. Kelleni fog nekünk egy top, amit én egy fixálásmentes topot választottam a Nizától. No Fix Plus néven találjátok meg. Ez kifejezetten egy hígabb állagú géllak lesz, illetve top gél lesz. Szükségünk lesz még ezen kívül portalanítókefére, gel cleanerre, hogyha színezni szeretnénk magát a körmöt majd. Az előkészítéshez egy reszelőre, Perfect Nails 150-es reszelőt fogok használni. Szükségünk lesz bőrfeltoló kaparóra, Perfect Nailsnek a Pro reszelői, vagy a Pro bőrfeltoló kaparóját fogom használni. Üvegollóra. Gépi előkészítést fogok alkalmazni, emiatt 2 darab csiszolófejet választottam. Mind a 2 Perfect Nails márkájú, vékony keskeny kup néven találjátok meg a jobb oldalit, a bal oldali pedig egy Galaxy gyémántporos frézer lesz. Ezen kívül használni fogok egy vékony ecsetet a tökéletes munkához, ami most ez esetben egy Perfect Line Ash ecset lesz. Ezen kívül fertőtlenítőszerekre lesz szükségem, szálmentes törlőre és papírtörlőre. Lássuk akkor a munkát. Első lépésként lefertőtlenítjük a vendégem és a saját kezemet is. Dörzsöld össze, kérlek. Ezt követően pedig következik a bőrfeltolás, valamint a gépi csiszolásom. Fertőtlenítés után hátratolom a vendégemnek a hátsó bőredőjét. Ehhez a Perfect Nails bőrfeltoló kaparóját fogom használni. Igyekszem, hogy ezt a munkafolyamatot is precízen elvégeznem, annál könnyebb lesz utána a bőr kicsiszolása gépi manikűrfejekkel. 2 gépi manikűrfejet fogok most használni. Az első az a vékony keskeny kup lesz, amivel a körömlemezre tapadt bőr nagy részét el is fogom távolítani. Közepes fordulaton szép alaposan eltávolítjuk a körömlemezre tapadt bőrt. Ezt követően pedig már a másik csiszolófejemmel fogok dolgozni, ami egy kicsikét hegyesebb fej, buzogány alakja van, sokkal alaposabban be tudok futni vele a hátsó bőredő alá, hiszen utolsó 1-2 mm-ével sokkal precízebb munkát tudok végezni. Odafigyelek rá, hogy sérülést ne okozzak vele. Egyúttal a bőrénél is elsimítom a kiálló részeket. Menet közben portalanítok, hogy jobban lássam az adott felületet. Majd forgásirányt váltok, hogy a sáncoknak a jobb oldalát is maradéktalanul ki tudjam tisztítani.
Amikor ezzel készen vagyunk, akkor jön egy nagyon alapos portalanítás, és a bőr vágása fog következni. Bőrvágáshoz a szilágyi ollóját fogom használni. Amikor elkészültünk magával a gépi manikűrrel, akkor a körömnek a szabadszéli részét fogom formázni. Ezt követően pedig a felületreszelésem következik. Bematítom a köröm felületét egy 150-es reszelővel. Odafigyelek rá, hogy a köröm minden része mat legyen, ahol fényesen hagyjuk, ott felválást okozhat a fényes felületünk. A sáncoknál is külön odafigyelek erre, valamint a szabadszél irányába is. Amikor ezzel készen vagyok, akkor a körömlemez alól a sorját egy buffer segítségével távolítom el. Ezt követően pedig kezdődhetnek az előkészítő folyadékoknak a felvitelei. Elsőként egy spray prepet fogok felvinni a köröm felületére, ami vízzel vonó zsírtalanító hatású. Nagyon szeretem a spray adagolását, nagyon jó ez a kivitel, szerintem sokkal praktikusabb, mint az ecsetes változat. Egyrészt takarékosabb, sokkal-sokkal gyorsabb, és segíthetjük vele könnyebben a munkánkat az időbeosztás miatt, sokkal hamarabb készen leszünk ezáltal az előkészítő szakasszal. Ha kipárolgott a prep, akkor következik a primer, ami most ez esetben egy savmentes primer lesz. Perfect Bond Primer néven találjátok meg a webshopunkban. Vékony filmrétegként viszem fel a felületre. Ezt követi egy gél réteg, ami nem más lesz, mint a Bond Gel vitamin. Ennek kötetési ideje 60 másodperc lesz. Vékony rétegbe visszük fel a felületre, nem szükséges, hogy vastagságot adjunk vele, hiszen a körömlemeznek a vastagságát és a tartását majd egy rubber bízzel szeretném megadni. Betesszük köttetni. Minden fiber alá, elasztik alá és rubber alá szoktam kenni Bond Gel vitamin, amiatt szeretem, mert sokkal jobban segíti a körömnek a tapadását. Főként egyébként azoknak a vendégek számára fontos ez, hogy kenjünk valami közvetítőkél réteget, akik nagyon igénybe veszik a kezüket, akár fodrászok, vagy akár kerti munkát végeznek, vagy háziasszonyok, akik rengeteget nyúlkálnak vízben. Gyakran előforduló probléma, hogy egy testesebb alapanyagot választunk, mint például egy color rubber, vagy pedig egy elastic vagy fiber, mert azok egy kicsikét sűrűbb alapanyagok, így ezáltal a körömlemez karcaiba nehezebben folyik be, inkább megül a tetején. Ezáltal apró kis levegőbuborékokat zárhatunk a természetes körömlemez és az első rétegünk a color rubber base közé. Ezáltal, hogyha egy pici ütés éri a körömlemezt, akkor egy nagy levegőbuborék keletkezik alatta, és nagyon könnyen megindul a körömnek az elválása. Éppen emiatt, ha egy kicsit sűrűbb alapanyagot választok, mint például a color rubber base, vagy a fiber, vagy az elastic, akkor egy sokkal hígabb közvetítő réteget kenek alá, mint például a Bond Gel vitamin, vagy a Massive Base, ami sokkal könnyebben befolyik az általam körömlemezbe okozott pici karcokba, így sokkal stabilabbá válik ezáltal a köröm. Amikor megkötött a vendégemnek a körme, akkor következik a rubber felvitele. A pontos terítés érdekében egy vékony Perfect Line S ecsetet is előveszek, hogyha szükséges, hátsó oldalsó bőredőnél segítsem a beterítését. Mivel nem színről van szó, ezért a vastagabb alapanyagot tökéletesen bevinni a bőr alá nem fogjuk, de a lehető legközelebb toljuk hozzá. Ezáltal sokkal precízebb és szebb lesz a lakkozásunk, valamint így érhetjük el a tökéletes peremmentességet. Előveszem a rubber base-t,
és én most a Gold Glitter színt választottam ennek a folyamatnak az elkészítésére. Először vékony rétegben húzom a körömlemez tetejére, hátsó bőredő irányába finoman hátratolom, majd megyek a bal oldalra, megyek a jobb oldali sáncok irányába, és amikor ezzel készen vagyok, akkor felveszek egy nagyobb mennyiségű alapanyagot, a körömnek a középső ívére, amit én úgy szoktam mondani, hogy a köröm gerincére lehelyezem, és utána egy vékony sort ecsettel segítem az elterülését. Vékony ecsetek közül nagyon tudom nektek ajánlani a Moira 00-ás ecsetét, az az egyik kedvencem, annak nincsen kupakja és egy olcsóbb árkategóriában mozog. Ha pedig valaki drágábbat szeretne, és olyat, aminek van kupakja, akkor pedig szívből ajánlom nektek a Perfect Line S ecsetünket is. A körömnek a végeit is szép alaposan belakkozom. Amikor ezzel elkészültem, ellenőrzöm, hogy rendben vannak az ívek, és ahol szükséges, ott terelem. Szeretem, hogyha ez már egy szép ívű, természetes, kis, minimális C-ívvel rendelkező kis köröm lesz, és nem kell sokat korrigálnom nekem fényzselé segítségével. Amikor megvagyok, nézem, hogy hogyan fut a lámpába rajta a fény, és amikor jónak látom, betesszük a lámpába, és megköttetjük 60 másodperc alatt. Amikor a köttetéssel készen vagyunk, akkor kaptunk egy nagyon szép kis egységes felületet, és ezt követően fogok elhelyezni a körömlemezbe Metal Chrome Flakes ezüst színben. Mutatom nektek a behelyezésének a folyamatát. Előveszek egy nagyon kevés elastic hardgelt. Ehelyett használhattok egyébként fixálós toppot is, vagy glue gelt. Leteszek egy nagyon keveset a szilikon munkalapomra. Majd ezt követően egy kicsikét teszek bele a spatulámmal. Fogom és összekeverem. Amikor ezzel meg vagyok, akkor egy vékony ecset segítségével, egy díszítő ecset segítségével fogok felvinni egy nagyon kevés mennyiséget a körömnek az oldalsó hátsó bőredő részéhez, kis dekorációnak. Szeretnénk is minimál díszítést tenni bele, emiatt választottuk most ezt. Megfogom, és a vékony ecsetemmel felviszem. Nagyon szép kis tört ezüstlapoknak tűnnek, nagyon jól mutat. Majd megyek tovább, és erre a szakaszra is lehelyezek ugyanígy egy kis darabot. Oda kell figyelni, hogy nem kell túl sok elasztikot, illetve glue gelt vagy fényzselit használni ehhez. Elég csak tényleg egy kevés, hogy beletapadjon és fel tud vinni, hiszen úgyis fogjuk zárni még egy fényzselé réteggel. És apró kis mozdulatokkal lehúzom. Ezáltal egyre kevesebb kerül fel a flékszekből a körömre, olyan lesz, mintha szépen hullana lefelé. Nagyon szeretjük ezt a technikát, a vendégeink is nagyon szeretik, nagyon sokszor készítjük szalonunkban. Könnyű, gyors, egyszerű és elronthatatlan. Amikor ezzel készen vagyunk, betesszük a lámpába köttetni. Amikor megkötettük a körmöt, akkor pedig egy Nisa No Fix Plusszal fogom zárni a körömnek a felületét. Így, hogy belekevertük a flakeseket elastic hardba, így most már biztosak lehetünk benne, hogy nem fog kiperegni a fényzseli alól sem, még akkor sem, hogyha a vendégünk nagyon igénybe veszi a kezeit.
Odafigyelek, hogy a toppom véletlenül se folyjon bele a hátsó és oldalsó bőredőkbe. Ha esetleg megtörténne, akkor érdemes a körmöt fixálni, finom mattítani és előről kezdeni a fényezési szakaszt. Körömélét finoman zárom, és eloszlatok rajta egy közepes mennyiségű cseppet, hogy a körmön szépen fusson a fény. Kötetés után pedig megnézzük, hogy mindenhol megkötötte a köröm, mivel egy fixálásmentes felületet kaptunk, így mindig várok pár másodpercet, hogy kicsit kihűljön a topkélünk, nem adódjon be a rákerülő olajaktól, ápoló anyagoktól. Mindig szoktam ilyenkor ellenőrizni, hogy a sáncokba esetleg nem folyt be valahol a fény, hogyha esetleg belefolyt volna, akkor azt utána éresztelővel szoktam igazítani, és a köröm végét időközönként finoman megreszelem. Ez akkor szoktam megcsinálni, hogyha esetleg felülnézetből kicsi egyenletlenség keletkezik a top vagy a színfelvitele során a szabadszéli részben. Hogyha ezzel készen vagyunk, akkor pedig egy ápoló szakasz fog következni, amit én a Hypershiner Cleanerrel fogok elvégezni. Ráfolyom a vendégemnek a körmére, bőrére, majd utána egy szálmentes törlővel nagyon szépen áttörlöm, és így egy nagyon szép, fényes, jól hidratált felületet fogunk kapni. Mindig odafigyelek, hogy a köröm alját is megtöröljem, ujjbegyeket sem hagyjam ki, valamint az egész ujját, illetve nyilván, ha 5 körmöt csinálok, akkor az egész kezét ápoljam ezzel a folyadékkal. Ha tetszett ez a köröm, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, mert legközelebb is hasonló szépségekkel foglak titeket várni. Ne feledjétek, hogy a körmöt a Perfect Nails Metal Chrome Flakes-ével díszítettem, rengeteg színben megtalálható webshopunkban, valamint színnek pedig a Color Rubber Base Gold Glitter színét választottam. Ha tetszett ez a videó nektek, akkor tartsatok velem legközelebb is, hiszen minden egyes héten új termékkel, új alapanyagokkal, új technikákkal várlak titeket itt az Ügyes Körmös YouTube csatornáján. Ne feledjétek, hogy teljes egy héten keresztül meg tudjátok vásárolni a Rubber Base-eket és más alapanyagokat is a kuponkódom segítségével a www.sugarnails.hu webshopból. Ne feledjétek, hogy ez a kuponkód nem csupán műköröm alapanyagokra érvényes, de számtalan parfümmárkát találtok meg nálunk, vannak nagyon jó hajpermeteink, balzsamjaink, samponjaink, fodrászkiegészítőink, hajsimítóink és igazából minden, amire egy nőnek szüksége lehet, úgyhogy nyugodtan próbáljátok ki ezeket is. 15 000 forint fölött ingyenes nálunk a házhozszállítás, úgyhogy használjátok ki bátran, és vásároljátok a Sugar Nails webshopjából. Várlak titeket legközelebb is, kellemes pihenést kívánok nektek, jó munkát! Sziasztok!